A negyedik betét valóban fantasztikus ötlet. Végre egy gyalog, amivel biztonságos a munka. Így biztosan nem sérül meg az ember a pengén. A régi gyalummal ellentétben az új V-gyalúval még a legvékonyabb szeletek is egyenletes vastagság. Igazi hasábburgonya. Ideális méretű hasábburgonya villámgyorsan. Ezzel a hasábburgonya készítés gyerekje. Laukus notiek malkas skaldīšana, zaļiešana, lauku Laukus notiek malkas skaldīšana, zaļiešana, lauku Laukus notiek malkas skaldīšana, zaļiešana, lauku darbi, zemes darbi. Bija tās gadījums, kad arī strauji sagriezos, raku zemi. Nem gondoltam volna, hogy ilyen könnyedén és egyszerűen is lehet szeletelni. Végre a balkezesekre is gondolta. Így mindennel sokkal hamarabb végzek. Véleményem szerint a V-gyalú valódi német minőség. Kiváló. És a tisztítása is könnyű. Az új német V-gyalú egyszerűen... A negyedik betét valóban fantasztikus ötlet. Végre egy gyalog, amivel biztonságos a munka. Így biztosan nem sérül meg az ember a pengén. Laukus notiek malkas skaldīšana, zaļiešana, lauku Laukus notiek malkas skaldīšana, zaļiešana, lauku Laukus notiek malkas skaldīšana, zaļiešana, lauku darbi, zemes darbi. Bija tās gadījums, kad arī strauji sagriezos, raku zemi. Ļoti daudz. Extraordinară. Vreau să aveți speranță, vreau să aveți curaj, să faceți mult pentru ca să fiți care extraordinară. Vreau să aveți speranță, vreau să aveți curaj, să faceți mult pentru ca să fiți... Az édesanyámnál láttam először, vettem magamnak is. Ezek a pengék tényleg kiválóak. Ez fantasztikus. Teljesen meg vagyok elégedve az új végy. Sport. Direct Debit Transfer Card. EMI for sale. Terminal Max Etiquette. Plan of Ultra Station Minute Poster. Az új német V-gyalú egyszerűen szenzációs. Így mindennel sokkal hamarabb végzek. Véleményem szerint a V-gyalú valódi német minőség. A régi gyalummal ellentétben az új V-gyalúval még a legvékonyabb szeletek is egyenletes vastagság. Nem gondoltam volna, hogy ilyen könnyedén és egyszerűen is lehet szeletelni. Végre a balkezesekre is gondolta. Így mindennel sokkal hamarabb végzek. Véleményem szerint a V-gyalú valódi német minőség. Kiváló. És a tisztítása is könnyű. Az új német V-gyalú egyszerűen... Nem gondoltam, hogy ilyen könnyedén és egyszerűen is lehet szeletelni. Így mindennel sokkal hamarabb Fel. Ez igazán kiváló. Valóban nagyszerű, és a tisztítása is könnyű. Telve. Az új végyalú sokkal jobban szeletel, mint a régi. Vastag szelet, vékony szelet, kicsi kocka vagy nagy, szinte minden lehet. Nem gondoltam, hogy ilyen könnyedén és egyszerűen is lehet szeletelni. Így mindennel sokkal hamarabb
Aki... Aki... Duty down. Richard!